Sziasztok! Mostanában, amikor nincs vihar, akkor nagyon meleg van. Olvadunk, mint a vaj. De a ma bemutatott patásunk kimondottan jól bírja a meleget. Amikor megjelent a száraz élőhelyek állatai csomag, létrehoztam egy új állatkertet, amely az arábiai sivatagban helyezkedik el, és itt építettem kifutót az új kiegészítővel érkezett állatoknak. És ha már Arábia, nem is lenne ennél találóbb állat az első itteni kifutóba, mint a dromedár, vagy más néven egypopú teve, amely az emlősök osztályába, a párosúlyú patások rendjébe, ezen belül pedig a tevefélék családjába tartozó faj. Rokona a kétpupú teve, más néven baktrián, az állatbemutatók elején került bemutatásra, pont a 13. részben. Csupán véletlen, hogy a dromedár pont a 130. részben kapott helyet. Tudományos neve a Camelus dromedarius. Alfajai nincsenek elismerve, de tudományos nevének 10 szinonimája is van. A dromedár manapság már háziasított állatként van tartva, vadon élő állományai nincsenek, viszont Ausztrália belső részein vannak visszavadult populációk, amelyeket még a 19. században importáltak. Eredeti elterjedési területük az Arab-félsziget, Dél-Ázsia és Törökország sivatagai, félsivatagai és száraz pusztaságai lehettek, és bizonyítékokat találtak egy Abu Dhabi melletti szigeten, hogy már 4000 évvel ezelőtt háziasították. Jelenlegi elterjedési területei a Közel-Kelet, Észak-Afrika, Etiópia, Nyugat- és Közép-Ázsia forró, száraz régiói. A dromedárokat Délnyugat-Ázsiából Spanyolországba, Olaszországba, Törökországba, Franciaországba, a Kanári-szigetekre, Amerikába és Ausztráliába is szállították. Spanyolországba Krisztus után 1020-ban, Szicíliába pedig 1059-ben telepítettek be dromedárokat. 1405-ben a Kanári-szigetek európai gyarmatosítása során oda is kerültek dromedárok, és ott mai napig vannak egyedek, különösen Lanzarotban és Fuerteventura déli részén. A 17. és 19. század között történtek kísérletek dromedárok betelepítésére a Karib térségbe, Kolumbiába, Peruba, Bolíviába és Brazíliába, és néhányat az 1850-es években importáltak az Egyesült Államok nyugati részébe is, néhányat pedig az 1900-as évek elején Namíbiába, de jelenleg ezeken a területeken vagy kis számban léteznek, vagy teljesen hiányoznak. 1840-ben 6 tevét szállítottak Tenerife-ről Dél-Ausztráliába, Adelaide-be, de csak egy Harry nevű csődör élte túl az utat. A John Ainsworth Horrocks felfedező tulajdonában levő dromedár a következő évben bekerült egy expedícióba, mert nehéz terheket tudott szállítani. 1860-ban újabb nagy csoport tevét szállítottak Ausztráliába, és 1860 és 1907 között pedig 10-12 ezret. Ezeket főleg lovaglásra, vagy tevegelésre és szállításra használták, és ezek leszármazottjai vannak visszavadulva Ausztrália középső részein. Az arab világokban mindig is fontos állat volt. A beduinok életének meghatározó állata. Fogyasztják húsát és tejét, felhasználják gyapját és bőrét, tüzelnek a trágyájával, kereskednek vele, hátasként és teherhordásra használták és használják a mai napig. Egy Krisztus előtt 9. századi asszír feliraton, amelyen az arabok szerepelnek, a háziasított tevéiket is említik már, és mivel a tevenyájak nagyon fontosak voltak a törzsek életében, ezért egy teve leöléséért még háborút is vívtak. Ilyen volt például a Krisztus utáni 6. században a Baszus háború, amelyben két rokon arab törzs, a Banu Taglib és a Banu Bakr 40 évig háborúskodott azért, mert megöltek egy tevét, amely egy Al-Bassus nevű nő tulajdona volt. A tevéknek nagy szerep jutott a távolsági kereskedelemben, mivel Jemenből tevekaravánok szállították tovább, úgy az Indiai-óceánon érkező, mint a helyben megtermelt árut és fűszereket. Mivel a mostoha körülményeket jól bírták, meghódították az észak-afrikai sivatagokat is, így a berberek életében is fontos állattá váltak.
Teherhordási tulajdonságuk páratlan. 130 kg-mal a hátukon akár napi 150 kilométert is meg tudtak tenni, sőt egyes állítások szerint hátasként 185 kilométert is tettek már meg 11 óra alatt. Ugyanakkor a versenyeken akár 65 km/h sebességgel is tudnak vágtázni. A dromedár elnevezés vagy az ófrancia dromadaire, vagy a késő latin dromedarius szóból származik, ezek pedig a görög dromás szóból. A görög dromados jelentése futó, görögül a dromás kamelos szó szerint futó tevét jelent, és a dromedárra utal. A Krisztus előtti 4. században élt ókori görög filozófus Arisztotelész írta le elsőként a tevék faját. Az állattan műveiben 2 fajt nevezett meg, az egypupú arab tevét és a 2 pupú baktriai tevét. A dromedár jelenlegi binomiális nevét, a Camelus dromedarius, a sokat emlegetett Carl Linnaeus svéd zoológus 1758-ban megjelent Systema Naturae című kiadványában adta. 1927-ben Arnold Lees, brit állatorvos tovább osztályozta a dromedárokat alapvető élőhelyük szerint, de attól még nincsenek elismert alfajai. 2007-ben a Kínai Tudományos Akadémia részéről Peng Kui és munkatársai filogenetikai vizsgálatot végeztek a Camelidae 2 törzsek között evolúciós kapcsolatokról. Az egyik törzs a Lamini, amelybe tartozik a láma, a guanaco, az alpaka és a vikunya. A másik törzs a Camelini, amelybe tartozik a dromedár, a háziasított baktrián és a vadon élő baktrián. A kutatás eredményei szerint a Lamini és a Camelini 25 millió évvel ezelőtt vált el egymástól a kora miocén korban, vagyis korábban, mint azt az eddigi észak-amerikai kövületek alapján a tudósok becsülték. Ahol a dromedár és a baktrián elterjedési területei átfedésben vannak, például Észak-Pandzsábban, Iránban és Afganisztánban, ott a 2 faj gyakran kereszteződik egymással, és ilyenkor termékeny utódok születnek. Mivel a hibridek termékenyek, ezért egyesek akár egy fajba is sorolnák őket, viszont a DNS tesztek 10,3%-os eltérést mutatnak egymás között. A 2 faj közötti hibridizálás már a Krisztus előtti első évezredben elkezdődött az átfedési területeken, mivel a hibridek nagyobbak és erősebbek a szüleiknél, és így nagyobb terhelést bírnak. Általában az első generációs hibrid kancát és egy baktriai csődört még tovább lehet keresztezni, de más kombinációban keresztezve már rongyosak és rossz természetűek lesznek az utódok. A legrégebbi és egyben a legkisebb ismert teve a Protylopus volt, amely az eocén korban fordult elő. A pliocén korból a pleisztocén korba való átmenet idején, amikor azt mondják, hogy sok emlős kipusztult, a tevék átvándoroltak Amerikából a Bering-szoroson keresztül Ázsiába, és onnan széles körben elterjedtek Ázsiában, Kelet-Európában és Afrikában. A tudósok szerint a pleisztocén korban a dromedár ősei a Közel-Keleten és Észak-Afrikában éltek. A dromedár valószínűleg Nyugat-Ázsia forróbb száraz vidékein fejlődött ki a 2 pupú tevéből, amely viszont szorosan rokon volt a legkorábbi tevékkel. Ezt a hipotézist alátámasztja az a tény, hogy egy dromedár magzatnak 2 púpja van, ugyanakkor a felnőtt hímegyedekben egy előső csökevényes púp található. Szaúd-Arábiában a Vörös-tenger déli partján találtak egy dromedár álcsontot, amely Krisztus előtt 8200-ból származott. A dromedár a 3 tevefaj közül a legmagasabb. Marmagassága 1,8 és 2,1 méter között van, hossza 2,5 és 3,5 méter között, 3 méteres átlaggal. Farka fél méteres lehet, és súlya 300 kg-tól akár 726 kg-ig is terjedhet. A 2 nem között apró különbség van, a csődörök egy kicsivel lehetnek nagyobbak, mint a kancák.
A dromedár jellegzetessége az egyetlen púpja mellett a hosszú ívelt nyaka, a keskeny mellkasa, a vastag kétrétegű szempillája és dús szemöldöke. Látása éles, szaglása kitűnő. A hím lágy szájpadlása, ami arabul dula, közel 18 cm-es, amelyet felfúj, ezzel egy rózsaszín zsákot hoz létre, és ez kilóg a száj egyik oldalán. Ez gyakran összetévesztik a nyelvével, és a párzási időszakban csajmágnesként működik. Ugyanúgy, mint a baktrián esetében a hátukon levő púp zsírt tartalmaz. Az égető nappal szemben a hosszú gyapjas szőre védi a fejét, nyakát, torkát és púpját. A púpot duplán is kell, nehogy a zsír kiolvadjon, mint a vaj. A térdeket párnák védik a térdepléstől. A lábain bőrkeményedéses lábujjak vannak, ezeket szétterpeszti ügetés közben, hogy ne süllyedjen a homokba. Lábait a zsiráfokhoz hasonlóan egy oldalon egyszerre mozgatja. Patái párnázottak, de nem alkalmasak a csúszós és sáros felületeken való gyalogláshoz. A szabadon tartott dromedárcsordák főleg nappal aktívak, egész nap barangolnak és táplálkoznak, de a dél körüli legmelegebb időszakban inkább pihennek, és ugyanezt teszik éjszaka is. Egy csorda több nőstényből és csikóiból áll, és egy domináns hím vezeti őket, de néha a kancák is vezethetnek. Mint más patások esetében legénycsordák is létezhetnek, és egyedül is barangolhatnak. A vándorlások során viszont több száz egyedes csordák is jól megférnek egymással. Ilyenkor a domináns csődörök ellenőrzésük alatt tartják a kancákat, és védelmezik őket a körülöttük ólálkodó fiatal hímektől. Járőröznek, közéjük állnak, vagy akár el is kergetik a fiatal legényeket, akik kóstolgatnák az ivarérett életet. Mint említettem, Ausztráliában visszavadult csordák vannak, így megfigyelhető a szociális viselkedésük is. Itt a területeik 50 és 150 négyzetkilométer, de az egy évben bejárt területük akár több ezer négyzetkilométer is lehet. Szeretik önmagukat vakarni a patáikkal, vagy fákhoz dörgölözni, vagy akár hemperegni a homokban. Táplálékuk növényi eredetű, többnyire lombokat, fűféléket és más lágyszárú növényeket esznek, ugyanakkor a sivatagi növényeket is elfogyasztják, még a tüskéket is. Egy tanulmány szerint a tipikus táplálékuk törpecserjékből, lombokból, füvekből, gyógynövényekből és szőlőfélékből állt. A megfigyelések szerint a Szaharában a dromedárok 332 növényfajjal táplálkoznak. Ki gondolta volna, hogy a Szaharában van 332 növényfaj, ugye? Amikor elérhető, akkor eszik az akáciaféléket, a livatopformákat, mint a labodák, és a ballagó fűformákat. Ausztráliában az elvadult dromedárok a borágóféléket és a kutyaféléket kedvelik, míg Indiában babfélékkel, sombkorókkal, rukkolával, a here nemzetség növényeivel vagy káposztafélékkel takarmányozzák őket. Tüskés növények rágása közben nyitva tartják a szájukat. Hogyha a tüske szökni akarna, akkor ne tartsák vissza. A táplálékot az ajkukkal szakítják le, majd minden falatot megrágnak rendesen, úgy 40-50-szer, mert úgy az egészséges. Naponta 8-12 órát legelnek, és ugyanennyi ideig kérődzenek. Nagyon nagy táplálékhiány esetén megeszik akár a halat és a csontokat is, és megisszák a brakkvizet vagy a sósvizet is. A sivatagi élőhelyekhez sikeresen alkalmazkodtak a víz megőrzésével és a hőmérsékletük szabályozásával. Homokvihar esetén a dús szemöldök és dupla szempillasor megvédi őket a homoktól. Az orrjukai záródása ugyancsak ezt a célt szolgálja, ugyanakkor az orrzárolás a víz megőrzését is segíti. Ugyancsak vízvisszatartás céljából izzadásukat is csökkentik úgy, hogy napközben folyamatosan változtatják a hőmérsékletüket 31 és 42 fok között. A vesélyik is specializálódott erre a célra. A kiválasztás során minimalizálják a leadott vizet, így a vizeletük sűrű, ugyanakkor az egyedek egymáshoz szorosan közel állva egymást is hűtik.
Azt gondolná az ember, hogy ez csak a fűtés esetén működik. Más emlősöktől eltérően kibírják azt is, ha elvesztik a testük vízkészletének 30%-át. A felsoroltaknak köszönhetően 30 és 40 fokos hőmérséklet mellett csak 10-15 naponta van szükségük vízre, de a legmelegebb időszakban is csak 4-7 naponta isznak. Ilyenkor percenként 10-20 liter vizet is le tudnak gurítani. A pupjaikban akár 36 kg zsírt is tudnak tárolni, és ezeket energiává alakítják át, amikor szükséges. Ugyanakkor a pupjuk a testhő elvezetésében is segíti őket. Általában nem agresszívak, kivéve az épp párosodni kívánó csődöröket, amelyek ilyenkor akár birkóznak is egymással. Ebben a szaporodási időszakban nehezen kezelhetők, felfújják a szájpadlásukat, amely ilyenkor kilóg a szájukból, rúgnak, köpnek, harapnak, hangosan zsimbelnek, és le is vizelik magukat. Mondjuk ezzel hűtik is magukat. Kérdés, hogy a forró fejűségüket próbálják csillapítani, vagy csak az általános forróságot. A párzási idő évente egyszer 3-tól 5 hónapig tart, ez Egyiptomban például tavasszal van. A vemhesség 15 hónapig tart, és utána egyetlen csikó születik, amelyet az anyaállat 1-2 évig szoptat. Pontosabban a szoptatási időszak 9 és 18 hónap között változhat. Megfigyelések mutatják, hogy a tevék emlékeznek az otthonukra, és főleg a kancák emlékeznek azokra a helyekre, ahol először szültek, vagy ahol szoptatták az utódaikat. A dromedárok az ivarérettséget a földrajzi területektől függően 3 és 5 év között érik el. Természetes ellenségeik mindenhol a helyi nagy ragadozók, az oroszlánok, tigrisek, farkasok. Manapság az egypopú tevék 80%-a él Afrikában, a kontinens szinte minden sivatagos környékén a Száhel fölött. Afrika szarván van a legnagyobb populáció, a világ dromedárjainak közel 35%-a, a legtöbb Szomáliában, utána Szudán, Eritrea és Etiópia területein. 1984-ben ez a kelet-afrikai állomány nagyjából 10 millió egyed volt, míg Nyugat-Afrikában 2,14 millió, Észak-Afrikában pedig 760 000. Ez a populáció 1984 és 2005 között nagyjából 16%-kal nő. Az ázsiai populációk 70%-a Indiában és Pakisztánban él, de ott a dromedár és a baktrián együttes populációi 21%-kal csökkentek 1994 és 2004 között. 2005-ben Pakisztánban 0,8 millió, Indiában 1 millió alatti a számuk. A Perzsa-öböl 6 országában nagyjából 670 000 dromedárt tartottak számon. Ausztráliában az elvadult dromedár populáció 2005-ben fél millió körül volt, éves növekedési ütemük pedig 10% körüli. Ennek a populációnak van néhány baktrián tagja is. Bár a teve szerepe a technológia és a modern közlekedési eszközök megjelenésével egyre csökken, a távoli és kevésbé fejlett területeken továbbra is nagyon értékelt állat. A Krisztus előtti 6. század óta már használták a hadviselésben, és nagyra értékelték, mert képes volt lehagyni a lovakat a sivatagi körülmények között. Már Nagy Sándor idejében feljegyezték, hogy az állat egy hétig napi 50 mérföldet tudott megtenni, és akár egy hónapig is kibírta víz nélkül. A 3. században Aurelianus római császár beszámolója is említi, hogy Eufráteszbe menekülve Zenobia palmüriai királynő egy dromedárt használva lehagyta üldözőit, miután Palmürában vereséget szenvedett. Az arab világokban manapság is tartanak teveversenyeket, és több ilyen célra kitenyésztett fajtája létezik. A tevetej a sivatagokban élő nomád törzsek alapvető tápláléka. Etiópiában afrodiziákumként használják. Habár vajat nehéz köpülni belőle, kis mennyiségben szoktak, és néha sajtot is készítenek. Húsát is fogyasztják, készítenek belőle hamburgerpogácsát, kolbászt és saormát. A saorma egy közel-keleti étel, amely a török döner kebabból került át a közel-keletre.
Gyrosz névvel pedig a görögöknél terjedt el, és tulajdonképpen a török kebab és a görög gyrosz szó jelentése is forgás. A szomáliai és dzsibuti kultúrában a dromedár alapvető élelmiszer és számos receptben és ételben megtalálható. Bőre kevésbé értékes, de gyapjúja alkalmas meleg ruhák gyártására, habár a dromedárnak jelentősen kevesebb gyapja van, mint a baktriánnak. Köszönöm, hogy velem tevegeltél ebben a részben is. Ne feledd el megnézni az állatbemutatók többi részét. Mostanra már sok állatról mondtam el, rengeteg érdekességet. Nézd meg a többi videót is, ha Planet Zoo játékos vagy azért, ha nem, akkor azért, hogy hát ha megszereted te is. Csatlakozz hozzánk az Éjmadár Nightbird Discord szerveren, és olvass állati híreket a planetzoo.hu weboldalon. Bátran írj kommentet, mindig szívesen olvasom, és a lehető leghamarabb válaszolok is. Legyen szép napod!